Meríts belőle, mert egy történet akkor igaz, ha hiteles. Amikor azt mondják, hogy Jézus az ajtód előtt áll és kopogtat, hogy engedd be, és te nem hallod. Figyelj! Akkor elmondom, ha még nem értetted ezt meg, hogy nem voltál idáig készen a válaszra. Nem a hiteddel van a baj, és nem kell hozzá senki. Igazából még én sem. Figyelj! Figyelsz? Ez az egész azt jelenti, hogy kibaszott forgalmas az életed, és ezért érnek különböző hatások, nehézségek, ami miatt néha magadon kívül vagy. Nem találod a választ, a megoldást néhány dologra. Ezért az egyensúly megbillen. Szóval érted? Mikor idővel jön a megoldás, és helyreállnak a dolgok, ismét magadra találsz, ekkor van az, hogy azon az ajtón belé a dicsőülés. Ha te is így látod, szívecskézz, küld újra szeretetet.